Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, itt a Zónon, Viktorin Tamás vagyok, és hoztunk nektek most egy MG3 Hybrid Plus-t. Ez már forgott még egy korábbi életünkben, Pere Laci és Salos Kovács Peti, aki a kamera mögött integet, helyes. Szóval ők már ezt leforgatták, azonban én ezt az autót nagyon a forgalomban nem látom. Valamiért nincs belőle sok. Na most ez vagy azért van, mert nem adnak el belőle valamiért túl sokat, vagy azért van, mert egész egyszerűen annyira belefolyik a mai masszába, hogy egyszerűen nem tűnik fel. Nézzük meg gyorsan a formáját. Kicsit ilyen közel parkoltunk a KH-hoz, és megolvadt ilyen összefolyás. Ez megvan az elején, ami a már tesztelt ZS-nél is ugye abszolút a jellemzője volt. Kicsit agresszívnak tűnik ahhoz képest, hogy ez egy kis autó, 4 méter 13 centi a hossz mindösszesen. A kamera már feltűnhet, 360 fokos kamera van egyébként az autóban, és meglepően jó a kép, ezt Petivel néztük. Olyan az autó, mintha azt mondták volna az MG-nél, hogy előre, elvtársak, és úgy nagyjából úgy minden előre került volna. Valahogy orrnehéznek tűnik az autó oldalnézete, hátul totál ki van tolva a hátsó tengely, tehát elképesztő terepszögünk van, hogyha fel akarunk tolatni egy rézsűre, tehát az a része tök oké, de úgy valahogy egy kicsit nekem orrnehéznek, olyan bumfordinak tűnik. Lehetséges, hogy az is hozzátesz, hogy itt nagyon meg van így domborítva, és itt ez az egész, ez valahogy olyan nagyon húsos rész. 16-os kerekek vannak rajta, hogyha jól látom, így van, méghozzá egy egészen pofás kis alufelnivel, ez már a Comfort Plus kivitel, a Comfort az a belépő, az 8 millió 349 000 forint környékén valahogy így indul, a Comfort Plus az pedig már közel 9 millió, abban már azért egész sok földi jó megvan. Tök jó a hibrid rendszer, erről is szót fogunk ejteni, egészen különlegesen működik, a ZS-hez hasonlóan ugye ez a Hybrid Plus rendszer, egy 3 fokozatú váltó, 60-ig tud csak elektromosan menni, és utána tulajdonképpen minden permutációban tud működni az autó. Nézzük meg még a hátulját, nyúltunk mindenhonnan. Nekem ez az első benyomásom, kicsit mazdás, jó pofa maga a lámpának a kiképzése, meg ugye a segg is tényleg jó, még egy picit még az A1-es Audira is hajaz nekem, pláne ezzel a nagyon pici szélvédővel, a hátsó szélvédővel, az belülről inkább a problémás, nem minden kívülről. Szóval nem rossz önmagában ez a hátsó traktus, csak fölött már egy picit, mintha úgy elszállt volna az idő, nem? Tehát, hogy ez egy olyan jó 6-8 éves formaterv így ránézésre, hogyha megnézitek, de együtt lehet élni vele. Járjuk körbe, Peti, nyissuk ki az elejét, nézzük meg, hogy mi van oda benn? Nem. Oké. Na nézzük meg. Azt, amilyen súlya van. Na szóval itt található az 1.5-ös 4 hengeres Atkinson ciklusú benzines erőforrásunk, amely ugye, mint ahogy már említettem, minden nemű üzemmódban tud működni. Normális körülmények között használva, tényleg ilyen 60-70-ig egészen barátságosan dolgozik együtt ugye az embernek a lelkületével. Aztán jönnek olyan pillanatok, na nem olyan klasszikus ilyen hibrid pillanatok, amikor egy 4000-es fordulaton elkezd bőgni, és akkor várjuk, amíg így a fordulatszám, illetve a töltés valahogy valami olyan konstellációba összeáll, hogy az úgy már normális. Hát azért ő is meg tud szólalni, és elég meglepő, amikor úgy megérkezik a beszélgetés közepette, vagy mondjuk, hogyha a gyerekek alszanak, és fölhajtunk egy gyorsforgalmi útra, akkor azért úgy fel tud sziszenni anya, hogy apa, miért nyomod neki ennyire, mint az állat, hát fölébred a gyerek, holott csak el akarjuk érni mondjuk azt a sebességet. Nagy izgalom továbbiakban nincsen. Egyébként egy majdnem 1,9 kWh-s akkumulátor csomag van benne, amely lehetővé teszi azt, hogy 60 km/h tisztán elektromosan tudjunk suhanni. Az összteljesítménye pedig 193 lóerő, 192, 193. Bődületes. Ez a szám. Tehát, hogy egy kis autóról van szó, egy kisvárosi autóról, mi a büdös francnak 192 lóerő. Szegény tojógumik, jó, hát tél, és most van 14 fok, hát küzdenek azért a tapadással, és hallani, úgyhogy hamar visszavisszük az autót, még mielőtt ledarálnánk előről a gumikat. Bitangó megindult, tehát ez a 0,60, ez pazar. Na nézzük meg a csomit, 293 liter, nem mindig nyílik elsőre, a nagyobb baj, nem mindig csukódik elsőre, tehát richtig, tudod, elvittem, valami zörög az autóba, hát én nem hallok semmit, tudod, a szerviznél, na mindegy. Szóval 293 literes a csomagtartó,
aminek mindenki nagyon-nagyon örül, aki tesztel autót, hogy jaj, de jó, vannak ilyen csomagrögzítő fülek itt. Ki akar egy ilyen fülhöz bármit hozzákötni? Tehát ide egy ilyen hálót be lehet rakni ugyan alulra, ami alá valahogy majd begyűröd a cuccokat, hogy ne csúszkáljon, vagy nem tudom mi, de hát ide nem viszel egy motorblokkot elmagaddal kispaniferezve, szóval én ennek úgy annyira a hasznát nem látom, vagy nem értelmezem. Nagyon pici csomagakasztó van itt, ami hát tényleg nagyon pici csomagokra van optimalizálva, van egy ledes csomagtérvilágításunk, alatta pedig Peti pakját egy kicsit megemelem, bekukkantunk, alatta pedig egy defektjavító szett, és mi egyéb, még oda lehet pakolni is, illetve a kisaksi az itt található hátul. Ami nekem személyesen egy kicsit nagyobb probléma, hogy ide került konkrétan a pótféklámpa, és innen már azért jobban látni, hát majd belülről látni igazán, hogy tulajdonképpen ez egy arasznyi üveg, amin kilátsz, és még itt a pótféklámpa kivesz belőle egy ilyen jó 3-4 centimétert. Egy kapaszkodónk van, itt nem tudod fogni. Szóval azért, ja, hogy ez lemez. Hát azért a lemezbe is lehet vágni. Szóval mondjuk felkerülhetett volna ide is a pótféklámpa. Oké, hogy így homogénabb mondjuk az összkép, de mondjuk legalább innen még nyertünk volna egy nagyon pici kilátást hátulra. És még egy érdekesség, aztán utána már húzunk is befelé, mert kint azt hiszem, hogy nagyjából elfogytunk. Ilyet mikor láttatok utoljára? Hallgass! Ez bizony egy őszinte lemez, kérem szépen. Hát nincs sok minden újdonság, meg itt a lefolyó, az nem tudom, hogy megvan-e oldva egyáltalán. Mindegy. Befolyó. Micsoda? Befolyó. Ez befolyó elsősorban, igen. Igen. Szóval... Kész. Lemez. Na gyerünk, pattanjunk be. Kukucs. Na nézzük, hogy mi újság ide bent hátul. Most nagyjából magamra van állítva az ülés, de azért ez majd némi magyarázatra szorul. Hát, az nem rossz. Egyébként, így már semmit nem látsz, mi? Vak sötét van. Jó, így mindegy. Így meg rohadtul fúj a szél. Hát akkor ez van. Kedves nézőink, szóval az tök jó, hogy egyébként egy kicsit itt popsinál így lemegy az ülés, tehát hogy nem annyira kemény a tömése, már föltámasztja a combot, hát túlzás, kispárna ide is elfér. Az ülés alá legalább befér a lábam, ez tök jó hír, muszáj. Hát akkor igen nagy bajban lennék, hogyha az oda még nem menne be. Térdileg így éppen el vagyok. Hát én ezzel az erős izgalmi állapotban 185-6 cm-emmel nagyjából így ülök, de majd mindjárt elmagyarázom. Hátulra sajnos nem került semmilyen világító berendezés, és az még egy érdekesség, valószínűleg itt valami merevítő lehet a tetőben, hogy itt van egy érdekes kiképzés, a fejnél itt van egy ilyen kis hullám, tehát hogy fejben tök jól elférünk, még hogyha esetleg tupirka is besegített volna, tehát itt van egy ilyen kis hullám, a fejtér az tök oké, tehát hogy egészen csak itt hátul érek hozzá. Itt viszont jön az az említett rész, amit majd előről hátrafele meg tudunk mutatni, hogy mennyire lőrés nyit ez a kis ablak, és a fejtámlákat legalább ennyire lenyomom, mondjuk ez is egy kis segítség lehet. Talán ami szép, hátul két Isofix természetesen, közé már élő ember nem ül be nyilvánvalóan, viszont a hátsó támla az cakkumpak egyben dönthető, és úgy, hogy mind a kettőt kell, tehát ez kétoldali beavatkozást igényel. Ez nem túl szerencsés, mert azért praktikusság szempontjából jó lenne, hogyha mondjuk tényleg legalább ilyen 40-60 vagy valamilyen megoldásban dönthető lenne a hátsó támla. Legalább kapunk hátra egy kis rostét, illetve egy USB-ás töltőt, és egy olyan tárolórekeszt, ami minden szírszart elnyel, amit majd otthon keresünk, és este a sötétben, itt a kocsi hátuljában nem fogunk megtalálni. Itt ez, tehát hogy ez itt a mély kút, és viszontlátásra. Legalább hát kardánalagút klasszikus értelmébe véve nagyon nincsen, tehát hogy azért legalább ide is befér mondjuk egy gyerekláb, legalább ennyi, hát a hátsó traktusról ennyit, tűzelőre. Ó, Péter, jó helyen vagy? Csak rossz oldalon. Mutatok valamit, gyere. Fontos a beszállás szempontjából. Komson! Az anyád!
hogy te milyen gyorsan ide tudsz érni. Szóval a lényeg az, nézzetek meg a beszállást, ugye ismerjük még a régi automániás időkből, sokan vannak, akik ennek a műsornak károsultjai, szóval ismerjük, hogy Baumgartner Zsolt szerint ugye így kell beülni helyesen az autóba, nem nincs meg, Peti? Megvan, jó, szuper. Na, szóval így ülünk be az autóba, vagy csak így behuppanunk, teljesen mindegy, nézzétek meg. Tehát, hogy itt ez a műanyag, és itt, amikor a szövet találkozik, ez minden beülésnél így van, és ugye totál rányomódik, tehát ennek nem adok 15 000 kilométert, és ez tudti, hogy gajra fog menni itt az ülésnek ez a műbőr része. Sajnos, de nem ez a legnagyobb probléma, hát majd garanciában talán cserélgetik. Közben beindult a motor, leállítom, ne zörögjön, nem kell most ez. A nagyobb probléma az az, hogy igazából ezt az autót nem lehet magunkra állítani. Egészen egyszerűen. Azért viszonylag hosszú lábaim vannak, de azért nem tudom, a gátfutó vagyok. Ahhoz, hogy a pedálok kényelmes távolságban legyenek, az nagyjából ez a szint. Az, hogy én kényelmesen üljek, így már egy picit meredeken ülök, úgy saját magam szempontjából, vagy legalábbis úgy érzem, akkor ugye hivatalosan úgy kellene kinézni, hogy a két váll ugye hátul a támlán felfekszik, majd ide tesszük a kezünket a kormányra, és nagyjából ennek itt kellene elhelyezkednie, tehát ennyivel kellene hátrébb állítani a kormányt. Ez azonban csak, üdvözöljük a korzás rajongónkat, fel és leállítható, tengely irányban sajnos nem. Úgyhogy ez egy igen nagy gond, és lehet azt mondani, hogy majd megszokjuk, srácok, lehet azt mondani, hogy majd megszokjuk, de ez egész egyszerűen ez így nem jó, tehát, hogy nagyjából így kellene üljek. Jó napot kívánok, tehát nézd meg ezt, a derékszög konkrétan. Ezt nem szokod meg, tehát, hogy ez így egyszerűen. Ez nem jó. És azért így megint szétmegy az ülés. 2026-ban, jó, oké, ez már egy 2-3 éves modell, de hogy azért ez nem nem tudom, a világ költsége az, hogy tengely irányban is állítható legyen a kormány. Sajnos ez nagy gond, és ez tré benne, sajnos. Ami nagyobb probléma még, ebben az autóban 2200 kilométer van, azt hiszem, és itt végig ezeken a műanyagokon. Mert ugye jó, jön végén, mert még kopogtatott paraszt, hát nem mindegy. Oké, kemény, persze, itt ez a rész legalább puha, meg ahol könyöklünk, az puha. Jó, hát legyen kopogós, de nézzétek meg, szarrá van már most karcolva. Tehát húzok egyet, és nem jön le. Tehát, hogy ezzel nem tudom, mit fogsz majd csinálni, amikor, nem tudom, mondjuk már 3 éves az autó. Keménykedünk még egy picikét, jó? A műszerfal... A frászt osszad rá. A műszerfal borítása természetesen szintén halálosan kemény műanyagból van, de az egész olyan, mint hogyha ezt itt, és milyen jó ötlet lenne, de az egészet így föl lehetne hajtani, és ide mondjuk konyharuhákat elpakolgatni, vagy bármit. Ha sokáig úgy használja ezt a rendszert, hogy nem indítja el a járművet, előfordulhat, hogy az alacsony akkumulátor töltöttség miatt nem lehet elindítani a járművet, és hatással lehet az akkumulátor élettartamára. Mire végigolvastam, már kikapcsolt, úgyhogy önvédelmi funkció. Szóval ez alatt luk van konkrétan, tehát azt hallod, hogy ez itt egy doboz, egy az egyben. A keménykedésünk folytatódik még, itt van egy kis puhaság, ez tök oké. Itt van egy ilyen kis díszbetét, egy ilyen textúrázott, Sárközi Ákos ajánlásával, az még úgy oké. A légbefúvók is jók, gusztusosak, meg úgy relatív normálisan működnek, tehát hogy nem olyan tré. Pici zongoralak itt, pici zongoralak a kormányon, itt egy kicsit több zongoralak, jó, mert nagyon az irányváltoztató kis gyűrűt nem fogdosod, nem? Tehát, hogy végülis csak minden elindulásnál, meg megállásnál. Még ide bejövünk, telefontartónak kiképzett, nagyon helyre kis öböl, ami első ránézésre gumi, nem gumi. Van egy USB ánk, amivel tudunk Android Autót, illetve CarPlay-t, csak az án keresztül, úgyhogy gondoltam, hogy majd hozok magammal kábelt. Sajnos nem találtam, ami USB-C és USB-A lenne otthon, pedig az összes tyúkbelet széttéptem az éjjeli szekrényre, nem találtam. USB-C-C-m van, csak a C töltő viszont az nem funkcionál adatkommunikációra, úgyhogy ez még itt maradt velünk így 2026-ban. Van egy pohártartónk, ami egészen ötletes, és hogyan oldjuk meg a legkevesebből megoldásra ráment.
kivehető a belső része, és figyeljétek meg, milyen kiképzése van, ilyen 3-as osztása van, el tudod rakni kicsit errébb, illetve még ilyen 50-50%-os arányban is, és természetesen ki tudod hajítani, és oda mindent be tudsz zsuppolni. Van még itt egy könyöklőnk, illetve egy ilyen kis tálcácska, ami szintén ugyanez az átverős guminak kinéző, de rettenetes anyagból készült kis elhúzós tálca, ahol itt be tudunk nyúlni, szintén van benne ilyen kis separator, szintén ide be tudunk nyúlni, ugyanazt az üreget érjük el egyébként ezzel a könyöklővel is, a felhajtásával, és ezt így még ki is lehet venni. Van egy 7 colos kis kijelzőnk, ez is már ismert azért az MG-kből, illetve egy 10 colos kijelző középen. Ez a centi vagy coll méregetős projektbe én szerintem most jött meg a megfelelő válasz. Tehát az, hogy 17 colos, meg 16 colos, meg nem tudom, tök jól kezelhető. Ez a méret gusztusos, mondjuk jó lenne, hogyha mondjuk egy fokkal közelebb lenne és könnyebben elérhető lenne. Ide kerültek még fix, dedikált gombok. A klímapanelnek van egy klíma on-off gombunk, ami egyébként, ha be van kapcsolva a klíma, akkor sárgán külön világít, felhívja a figyelmet arra, hogy kapcsold le, és akkor tovább jutsz a kis áramok mennyiségeddel. Első szélvédő, hátsó szélvédő fűtés, van még egy home gomb, és természetesen a rádiónak, illetve az audiórendszernek a hangerejét kezelő gombok kerültek a legmesszebb tőled, amit még véletlenül sem akarsz állítgatni napközben, vagy menet közben. Egyébként a kormányról is állítható. Sikerült, hogy az imént néztünk egyet nagyot a Peti. Most lehalkítottad? Hát ezek szerint le. Ezek a joystickok, ezek még mindig nem a legideálisabbak. Természetesen van 2 favorit gomb a kormányon, amivel ugye elérhetjük azokat a funkciókat, amelyeket mi szeretnénk, tehát az ránk szabható. És még egy hangot szeretnék csak ilyen audiofileknek. Amikor bekattan a biztonsági öv csatba, ez szerintem közvetlen a padlólemezhez van rögzítve valahogy. Olyan hangja van, hogy ez valami őrület. De hát ezek legyenek a legnagyobb problémák. Menjünk, szerintem nézzük meg azt a 194 lóerőt. Hát minek utána ez az autó nem annyira új, ezért megnézzük a kocsi.hu-n, hogy használtan találunk esetleg. Itt van rögtön 7.430.000-ért, tehát nagyjából egy 1 millióval olcsóbban, és 40 000 kilométer, ugyanez a rendszer, hát ebben a viszonylag egyszerű fehér színben, még egy, ugyanez az 1.5-össel, viszont hoppá, ez egy akciós ár, és ebben 5 kilométer van mindösszesen. Na, azért az már nem hangzik rosszul. Van ebben az ámulatos pirosban is, szintén ugyanezen az áron, és 5 kilométer. Akkor itt valami akció van, gyerekek. Hoppá! Na, hát ezért is érdemes nézelődni. Nézzünk egy leasing konstrukciót erre az Euroleasing oldalán, ugye az autohitel.hu-n. Hát mondjuk tételezzük fel, hogy azért be tudjuk alkudni egy 8 millióra a teljes vételárat. Azt mondja, hogy a hitelfelvevő az társaság, és akkor egy 4.600.000 forintos önerővel ugrunk mondjuk bele ebbe a sztoriba, egy 5 éves futamidő, tehát 60 hónap, a THM az 10,5, 157.260 forint a havi törlesztőnk. És visszakapcsolom a autóholdot, és figyelj, hogy elektromosan vagyunk, ahogy elindulunk, olyan, mint ha beindult volna a benzinmotor, nem? De van egy ilyen kis remegés, nem? Az Index visszajelzője egész jó, ez a kis műrelé hang, ami különösen abban a tekintetben jó pofa, hogyha mondjuk indexelsz, és éppen túlhaladod a megengedett sebességet, akkor inkább az a pittyogás van, mint az index visszajelzés. Tehát hogy ez egy körön működik a történet. Most gurulunk le, és szépen most 2-es EV módban vagyunk, tehát a visszatáplálás az most a második szintű. Itt is nagyon érzékeny a gázpedára, tehát a bólogatás az ugyanúgy, mint az ES-ben, az megvan. Tehát itt is ilyen tojásszállító üzemmódra kapcsolni nagyon nehéz, tehát borzasztóan óvatosan kell kezelni a gázpedált. Ahogy elveszed, rögtön elkezd szinte fékezni, tehát nincs egy ilyen szabadon futós üzemmódja, ami engem egy picit zavar, de ez már zavart az ES-ben is, tehát nagyjából ugyanaz a technika itt is. A fedélzeti rendszernél sok újdonság nincsen,
ugyanazokat a beállításokat tudjuk, ugye itt is tudod állítani, ugye az energia visszanyerést, ugye ez a közepes módban van, ezt a kicsi kijelzőn, ez most ez az alacsony, de itt is, tehát hogy egy picit csak átpozícionálja jóformán a gázpedált, tehát itt is ez a csorgás, ez a szabadon futás, az egy nagyon-nagyon minimális. Magasban pedig, hoppá, elkezdtünk fékezni, veszettünk. Jobb nekünk ez a közepes, talán még ez a legbarátságosabb. Mindent ki lehet x-elni, természetesen ne csipogj, ne szólj bele, ne riasszál. Aztán, amikor újra beülünk az autóba, akkor ezt végig lehet zongorázni, hogyha az a beállítás, ami nekünk a legszimpatikusabb. Jó alapvetően a kis kijelző, ez is elegendő, de annyi információ van rajta, és annyira aprólékos, hogy ez, ami nem a legideálisabb. Tehát van például vízhőfokmérőnk, ami egy ilyen 0,6x1 cm-es kis ábrában van benne, alul egy kis sáv, ami írja, hogy a motornak a vízhőfoka éppen hol áll, illetve a másik oldalt jelzi, hogy hogyan töltünk vissza, illetve mennyi energiát használunk éppenséggel el. Itt a funkciók között, most az előbb volt a lehalkítás, innen meg áll a sor, hát gyere, mert itt az életben nem jutunk át. Közben a teljes Szépvölgyi utat elengedi Viktorin Tamás. Most 7 literes a fogyasztás a teljes tesztperiódus alatt, ami 41 km, tehát az nem túl sok, de ebben azért volt kergetőzés itt a Szerpentinen is. Most viszont töltünk lefelé végig a Szépvölgyi úton, úgyhogy ez most ideálisnak is mondható. A sávtartó egyébként ebben a konkrét típusban konkrétan ebben a modellben észrevétlenül és tök jól működik, tehát nem zavaró, nekem nem kell kikapcsolgatni itt mindent, ez azért erőlerépés a ZS-hez képest, vagy az ES-sel szemben, abban azért nagyon sokszor beleszólt, teljesen feleslegesen, és megmondom őszintén, kissé ijesztően akár. Tehát úgy terelte vissza az autót olyan szituációkban is, amikor az abszolút indokolatlan volt, tehát a felfestés tökéletes volt, messze mentél a vonaltól, tehát hogy minden ideális volt, és akkor is valamit félreértelmezett. Na ez ebben konkrétan tök jól működik, nem kell kikapcsolni. Nekem nem kellett semmit itt most átkapcsolgatni, ami zavaró körülmény lett volna, mondjuk az én stílusomhoz, vagy életemhez egész egyszerűen. Bár azért produkált már ez is érdekes dolgokat, amikor hoztam el az autót, akkor a Ferenciek terétől egészen az Urániáig csipogott, amire a szerkesztőségi kúpak tanács sem tudott semmit mondani, hogy ez vajon mi a búbánattól lehetett. Egyszer csak elmúlt magától, szóval vannak ilyen érdekességek, de olyan csipogás volt, olyan EKG-szerű, tehát hogy úgy ritmikusságában is, meg tónusában is, szóval furcsa volt, nem egy jó érzés, meg hát tényleg nem tudom, hogy mitől volt egész egyszerűen. A futóműve tök jó, nyilván érezni, hogy azért nehéz az autónak az orra, de jól kimozogja, nem zavaró a fekvőrendőrökön, az úthibákon. Hát van egy állandó zörgésünk sajnos, itt a szélvédő tövéből, ami meghatározhatatlan. Olyan, mintha a szélvédő mozogna konkrétan, ilyen kicsi röcögések, de úgy tulajdonképpen teljes hosszában, valószínűleg az üveg az ugye egyébként is viszi egy kicsit a hangot. Nem tudom megítélni, nem tudjuk megítélni, hogy ez minek köszönhető. És ami a nagyobb baj, hogy nem csak mondjuk olyan út viszonyok között, ahol mondjuk kátyús, lukas, fekvőrendőrös bármi lenne, még a tükörsima aszfalton is előfordul, hogy zörög ott valami. Először azt hittem, hogy valami mag belehullott oda az esőcsatornába, de lemostam az autót, és nincs ott semmi, úgyhogy nem tudom, hogy mi, valahonnan onnan a tövéből. Hogyha mondjuk ezt megvenném újonnan ezt az autót, és kihozom a szervizből, majd a 3. utcánál fordulva már ezt tapasztalom, akkor biztos, hogy visszavinném. És ez sajnos nem az első MG, aminél tapasztalunk hasonló ilyen egészen kalandos és értelmezhetetlen zörejeket, szóval ez előfordul. A fékje az tök jól adagolható, nyilván itt ugye elsősorban a rekuperációval problémás ez a billegés, de a fék része az rendben van. Én mindig úgy gondolkodom, hogy most Peti a kisgyerekem éppen, és akkor ott ül hátul, akinek kicsit gyenge a gyomra, és légy szíves, ne rugdosd össze a háttámlát! Jó, akkor most egyedül alszol, azt tudod, nincs mese este.
büdös életben már. És nem kezdünk el, és ezt anyának nem mondod el. Na, szóval, hogy próbálok harmonikusan vezetni, hogy ne ez a hullámvasutazás legyen, és mindig így gondolkodom ilyen tojásszállító fejjel, hogy tényleg komfortos legyen az utazás mindenkinek, aki velem utazik, meg nekem is ez a komfortos. És nyilván ezek az apróságok, ezek mondjuk egy kicsit úgy nehezebben illenek ebbe a képbe. Szóval együtt lehet élni ezzel az autóval, és én szerintem ez ideális megoldás lehet vagy rövidlábú hölgyeknek, akik be tudnak csúszni a kormány alá, és megfelelő távolságra tudnak így a kormánytól elhelyezkedni, vagy például azoknak a cégeknek, én simán el tudom képzelni ezt mondjuk egy Coca-Colás felirattal az oldalán, hogy a területi képviselő itt a környékben elröcög ezzel az autóval, egyébként is a területi képviselők, illetve mondjuk akik városon belül fuvaroznak, többnyire dinamikusan vezetnek, úgyhogy erre ez a 194 lóerő abszolút tökéletes, és kombinálva mondjuk azzal az ideális fogyasztással, ami 4,4-et mondanak, hát azért ezt tegyük zárójelbe, de szerintem ilyen 5 fél között azért ezzel tényleg el lehet közlekedni. Azért az úgy már tök jó, és van egy 750-800 kilométeres hatótávunk. Szerintem arra ideális hosszú utakra nyilvánvalóan nem választanám, de városban szaladgálni tök oké. Figyelj! Óriási! Úristen, az a 159-es. Uff. Bárhonnan, ez nagyon jó, ez a 060, te mondom, ezek a tojógumiknak, ezek meg vannak számlálva a napjai konkrétan. Hát erre jó, mondom, innen beugrunk a CBA-ba, még viszünk egy kis tibicsokit, nem tudom, mi futkossunk jobbra-balra, megné föltöltjük a kólássütőt, be, azt megyünk a következő boltba parkettán végig. Tehát, hogy ezt én simán élném egyébként. Tehát arra tök poén. Tehát ez a 8 millió 4-es alapár, ezért a konfigurációért én szerintem jó. Nyilvánvalóan tudjuk, hogy egy kínai autót kapunk ezért az árért, és azokat a fenntartásokat, ami itt az alkatrészellátással kapcsolatos, azokat nyilvánvalóan nem lehet teljesen eloszlatni, de 7 év garanciát adnak rá, illetve 150 000 kilométer garanciát, ami szerintem mondjuk ebbe a területi képviselős, nem tudom, sleptúrás vonalba egy vállalható dolog. Nem tudom, hogy halljátok-e a röcögést. Majd megpróbálom. Leveszem a mikrofont és oda rakom, jó? Péter, mit gondolsz erről Ha utána nem beszélsz, már akkor jó. Viszont hallásra. Köszönjük, hogy velünk voltatok, ne felejtsetek el feliratkozni, csengettyűt nyomni, és minden egyebet. Köszi, hogy itt voltatok, és írjátok meg ti is bátran a véleményeteket az MG3 Hybrid Plusról. Kíváncsiak vagyunk arra is, algoritmus támogató kommentek előnyben. Most pedig búcsúzok, és hallgassuk a zörgést, már amennyiben nem áll be előttünk telibe az egész Bécsi út. Ez a légzsák nyílásának szempontjából mennyire előnyös? Tüdőlő. Akkor megyek hátra hozzád. Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!